Tisztelt polgármester úr, tisztelt miniszter úr, polgármester helyettes úr, elnök úr, mindannyian, akik jelen tudnak lenni. Szeretném folytatni az előbbiekben befejezett előadást. Eddig nagyjából Istvántól Kálmánig tekintettük át az építés történetet. Szeretnék eljutni ezzel a legjobban dokumentált építés történeti korszakhoz, ez a harmadik Béla féle átépítéseknek a kora. 12. századra tehető, és ezt már meglehetősen jól lehet a megmaradt maradványok alapján építészetileg is rekonstruálni. Ez az egész városra kiterjedő rekonstrukció egy olyan közös mű, amelyben a várpalota részeket Buzás Gergely rekonstruálta, a bazilika részeket önmagam rekonstruáltam, és az egész gyönyörű látványvilágért meg a bazilika felelős, akik elképesztő hozzáértéssel végzik mindazt, ami így történeti rekonstrukciók terén végezhető. No, beszéltem arról, hogy megint ugyanaz a jelenség, elkezdték az építkezéseket a kétpólos végénél, a szentélyeknél, legyen az ez, vagy legyen az, de az jól érzékelhető, hogy azzal, hogy 83-ban beállították Szent Istvánt a templom közepére, és megpróbálták az anomáliát kezelni és eltüntetni ezt a rekesztőt, azért azt lehet látni, hogy ez messze nincsen a szerkesztéseknek a középpontjában. Tehát építészetileg nincs jó helyen, nincs hangsúlya. Egy teljesen eltérő szerkezeti rendszernek a része. Ez csak azt szerette volna érzékeltetni, hogy hozzávetőlegesen így nézhetett ki az átépítések előtt, tehát a harmadik Béla féle átépítések előtt a nyugati rész. Nos, sokszor fölmerül az a kérdés, hogy vajon mihez kössük az átépítéseket. És itt a kutatók eléggé megoszlanak. Van, aki azt mondja, hogy jeles alkalomhoz. Legyen az ilyen például a szenti avatásoknak a korszaka. Az kellően jeles alkalom. A másik ilyen megközelítés, hogy vajon mikor van kellően hosszan békés időszak az országban, hogy ilyen építkezéseket megfelelő financiális háttérrel el lehessen kezdeni. És aztán itt megoszlanak a vélemények. De van egy olyan szempont is, amit kevésbé szoktak vizsgálni, pedig én azt hiszem, hogy az alfája és az omegája jó néhány jelenségnek, és az, hogy vajon mikor kényszerültek rá arra, hogy elkezdjék az átalakításokat. Na most itt a fehérvári templom esetében a 12. századhoz kapcsolható tragédiákból elég jól nyomon követhető két típus. Az egyik ez a tűz. Már kicsit később, persze 11. század elején, de azt írják a krónikák, hogy Károly Róbert éppen azért kényszerül arra, hogy elkezdje ezt az egész templomot boltozni, mert gyakorta pusztít a tűzvész. Itt a nyilak azt jelzik, hogy a 12. századhoz melyik tűzvész, vagy mely helyek kapcsolhatók, meglehetősen sok az ismertek közül is. Aztán, ami ennél is sokkal fontosabb, hogy a tűzvészek szinte mindig szerkezeti károsodásokkal jártak, méghozzá nagymértékű károsodásokkal. Ezen a helyen jól érzékelhető, hogy mindegy 30 centit süllyed ez az egész, és egy éles törés mentén mutatja, hogy a teljes hebederív és a boltozat ráomlott erre. A másik ilyen hely mondjuk az apszis, ahol kb. 15 cm-es süllyedés mérhető az apszis vállak és az apszis csúcs között. Minden esetre egy biztos, hogy megérett a helyzet ennek a egészen más jellegű, nagyon szép templomnak a fölépítésére. Mi határozta meg? Az első nyilvánvalóan az maga az, hogy most már azt szerették volna, hogy az István valóban bekerüljön a középpontba, tehát az ő kultuszhelye meghatározójává, térszervező erővé vált az új templomban. A másik ilyen az az, hogy a
oldalkarzatokat építenek a földszinti terek fölé, és ez megint azzal jár, hogy viszont nagyon le kellett emiatt csökkenteni a falvastagságokat, hogy ne adódjon túlságosan sok teher át az alapozásokra. Ennek az a következménye, hogy viszont támpillérekkel és boltozással erősítik az egész teret. A alapot innentől kezdve a pillérmagok szolgáltatják, ezeket jól ismerjük a romkertnek a látványából, és a pillérmagoknak a kiosztása olyan, hogy a 3-as pillérmag az egy olyan pillérmag, amelyik 4 karéjos és áthord az egész főhajón, és ugyanez igaz a 6-os számú pillérmagra is. A köztes terület tehát 3 egységet foglal magába, a 2 szélső terület pedig 2-2 egységet foglal magába. Mindenféleképpen azt eredményezi, hogy létrejön egy kvázi négyezeti tér. Még azt is el lehet képzelni, és ezt inkább majd a 14. századnál mondom el, hogy nem is annyira áll négyezet ez, hanem hogy ki van emelve a közepén, és valami egyéb fedéssel fedték őt. A szerkezeti részletek közül kiemelhetők a pillérfejezetek, 6 darab van meg belőle. Megint azt mondanám, hogy ez nem kevés ahhoz képest, hogy oldalanként 7-7 pillérpár van, vagy 7-7 pillér van. Azért ebben nyilván az a nagyon-nagyon más, mint a többi korban, hogy ezek annyira egyedileg faragott emlékek, hogy nincs 2 egyforma. Ez nem úgy, mint a gótika, hogy egyformán szalad a magasba egy kötekpillérnek a bordázata, hanem ez ilyen. Van egy olyan fejezetünk, ez a sárkányos fejezet karéjjal, ami viszont azért segítség, mert egészen egyértelműen kiszerkeszthető, hogy egyetlen karé van, amelyik a főhajó felé nézhetett a maga méretével, és a többi karé ennél jóval kisebb méretű, vagyis nem tehető rá a földszintre, csak egy empórium szinten képzelhető el, ahol a földszintről fölszaladó és a túloldalra áthordó hevederívnek a méretét tartani kell, de az összes oldalsó irányban a méretet már erősen csökkentik, és ismét csak kiemelnék még egy fejezet típust, ez az ikeroszlop fejezet, amelyik ott szintén ide kapcsolható, itt jól látható egyébként a sárkányos fejezetnek is a méretösszefüggései. Ezek állhattak a 2 pillér közötti sávnak a közepén. Ismét csak a Pazirik jóvoltából itt lévő kép. Ez jól mutatja az oldalkarzatot, és jól mutatja azt, hogy milyen elhelyezkedésben szerepelnek a nagy hevederív tartó oszlopok, illetve azok a páros oszlopok, amelyek a 2 között találhatók. No, a másik ilyen megoldandó probléma az valahol ennek az egész keleti szerkezetnek az együtt dolgozása volt. Tanultak a példákon, hiszen azt látták, hogy akkor, amikor az apszis válba vannak a lépcsőházak, és maga az apszis szerkezet pedig teljesen függetlenül a tornyoktól épült meg, és ez még az aula korszakra vezethető vissza, akkor ez a süllyedések miatt valóban azt jelenti, hogy ez egészen leszakad, és hogyha azt mondom, hogy itt van egy 15 cm-es süllyedés, ami mérhető, akkor az építészek el tudják képzelni, hogy fönt valahol 20 méter magasban ez milyen szép nyílásokat eredményez. Szóval ezen változtatni kellett. Úgy tűnik, hogy harmadik Béla változtat is rajta. Ez lehet az a korszak, amiből ez a szakasz meglepő módon fönnmaradt, méghozzá bővítésként. Már Hanselmann is értékeli azt, hogy itt egészen más típusú kővel kiegészítik az eredeti tornyot. Az a különös, hogy ennek a kőnek a mérete és minősége megegyezik a pillérmagokéval, tehát ugyanez a édesvízi tömött fehérmészkő, amiből a toronynak a
köpenyezését képezik, és láthatóan a geodézia azt mutatja, hogy ez egészen átvisz a túlsó oldalra, és majdnem az apszis feléig meg is volt, kiszedtek belőle üregeket, de alapvetően megvan. Na most ez a példa, ez meglehetősen elterjedt és nem szokatlan abban a korban, itt a Bitontói dómnak hoztam a példáját, de Apuliában jó néhány ilyen van, amelyik tulajdonképpen egy viszonylag merev, ám mégiscsak együtt dolgozó keleti homlokzat egységet hoz létre, ami mögött aztán természetesen megvan az apszis, és természetesen megvannak a lépcsőházak is. És ez a következő nagy újítása Bélának, hogy tudja jól, hogy ahhoz, hogy a függőleges közlekedés igényeit ki lehessen elégíteni, két dologról kell gondoskodni. Az egyik magukról a lépcsőházakról, a másrészt pedig meg kell teremteni azt a természetes kapcsolatot, ami mindeddig hiányzott, hiszen az apszis és az apszist körülvevő kiszolgáló terek, pasztofórium nem volt összekötve. Mindig meg kellett kerülni az apszis vállat annak érdekében, hogy el lehessen jutni ide. Ez most ezzel az intézkedéssel teljesült. A következő kérdéskör átvezet bennünket a nyugati kapu kérdéséhez. Jól tudom, hogy ez is nagyon sok megközelítést ért már meg, és hogy eddig az a sztereotíp megoldás született nem véletlenül, hogy nyilvánvalóan, hogy a bazilika középtengelyébe volt a főkapu, hiszen ott szokott lenni. Nyilván nem nagyon számolhatott senki azzal, mert továbbra is azért homály fedi a püspöki palota föltáratlansága okán a teljes nyugati traktust, de nem nagyon számíthatott arra, hogy esetleg más dologról van szó. Hogy esetleg ez a zarándokforgalom, amit a Szent István sírja meg Szent Imre sírja indukált, az sokkal értelmesebben elégíthető ki egy körforgalomnak a megtervezésével, mint sem a középtengelyben állított kapunak a kérdésével. Úgyhogy a gondolatokat erősíthette az is, hogy Tóth Sándor már a 60-as években elkészítette azt a kapu rekonstrukciót, ami aztán most szerepelni fog valóban a kiállításon is, és örültünk, hogy végre van valami ebből a rekonstrukcióból, és gyorsan el is helyeztük a templomnak a közepén, de azzal nem nagyon számoltunk, hogy azért ennek a templomnak az arányai köszönő viszonyban nincsenek a templomnak az arányaival. Jákot csak azért hozom példaként föl, mert ez egy jó analógia arra, hogy mi a normálisan, nem csak Jákon, alapvetően a monostori templomoknál Magyarországon bevett gyakorlat volt, de másutt is. Szóval ezek a kapuk gyakorlatilag elfoglalták a főhajót a maguk béletes rendszerével. Miközben Fehérváron, és ez csak összehasonlításképpen teszem ide, a Tóth Sándor-féle kapurekonstrukció az messze nem tud konkurálni a templom méretekkel. Nem tud hangsúlyos lenni, mint ahogy az hangsúlyos Jákon. Egyszerűen alig a fele a szükséges méretnek, szélességi értelemben is, magassági értelemben meg még rosszabb. És hogyha arra gondolok, hogy a belső, tehát a szabad nyílás szélesség nem éri el a 2 métert, egy királyi alapítású templomnál, egy zarándok forgalmat lebonyolító templomnál, ahol eddig nem gondoltuk, hogy akár szétválhat a királynak a beközlekedő útvonala, meg a zarándokoknak a beközlekedő útvonala, és azért jeleztem, hogy ez Lászlótól kezdve már szétválik, akkor elképzelni se tudjuk, hogy hogyan lehet ezt kiszolgálni. A valóság feltehetően sokkal egyszerűbb. A valóság feltehetően az, hogy a nyugati szentélyt meghagyták itt. Továbbra is úgy, ahogy volt, gyakorlatilag valamikor a 10. század óta István által fejlesztve. És ha keresünk, hogy hol lehet mégis akkor ezeknek a kapurekonstrukcióknak helyet találnunk, akkor úgy találjuk, hogy egyetlen ilyen hely van a föltárt helyek között, és ez pedig a délnyugati toronynak a nyugati
sávja. Ez az egyedüli olyan hely, ahol az alapozások szélessége megnövekszik, mindegy 3 méterre. A Szent Istváni templomnál, hogy össze tudjuk hasonlítani, alapvetően 1,70 méter körül mozog az összes főfalnak az alapozás szélessége, és akkor, mikor későbbiekben empóriumossá fejlesztik, oldalkarzatossá, akkor se haladja meg, mert jól tudják, hogyha kiegészítenék ezeket az alapozásokat köpenyezésekkel, akkor olyan eltérő süllyedéseket hozna létre a friss telepítés, ami szerkezetileg káros. Tehát az egyetlen hely, ahol itt az egész torony átépítése mellett foglalkoznak a kapuval, az a Béletes kapu, valahol itt. És nyilván ugyanez a párja odafönt is. Hogy nem túl magas a kapu, arra egy jó utalás, egy nyilván jóval későbbi, de annyival mégsem későbbi idézet, amikor arról írnak, hogy Kis Károly, aki bitorolja a trónt, a főemberek csoportjától kísérve kilép a templomból. Szent István híres lobogója, amint előtte vitték, beleakadt az ajtósarok borításába, és darabokra szakadt. Ismét csak építészként nagyon szerencsétlennek érzem ezt az ajtósarok borítás dolgot, mert ilyen nincs. Viszont ami szót használ, a testudine, az egy boltozatot jelöl. És a gondolat lényege az, hogy gyakorlatilag beleakadt ennek a viszonylag alacsony kapuzatnak a hátsó terébe, amelyik boltozatos volt. Majd következő dián kitérünk rá. És hogy nem egy kapuzatról van szó, tehát Tóth Sándor kapuját legalább kétszerezni kéne, és ezt a művtörténesek is azért többször állították már. Van egy idézetünk, amely arról szól, hogy az utolsó csoportban koronázásról van szó. A szerényebben öltözött budai polgárok haladtak, akik koronázás közben a fehérváriakkal és a fegyveres katonasággal együtt a templom kapuit, így többes számban, szokták őrizni. Tehát van egy viszonylag kisméretű kapu rekonstrukciónk, és van hozzá legalább 2 kapuzat, 2 hely az arándokforgalom által meghatározva. Megismételem ezt a Kis Károly idézetet egyszerűen azért, hogy érzékelni lehessen, hogy tehát amikor kifelé jönnek a templomból, áthaladnak egy olyan viszonylag szűk szélfogon, mai szóval ezt mondanám, ahol valóban beleakadhatott a boltozatba a zászló, és ezzel darabokra szakadt és jogart családul magához ragadó királyt méltatlannak nevezte. A belméretet magyarázhatja az, hogy ez az a terület, ahol elindul a függőleges közlekedés, a lépcsőházak szintenként körbe szaladó kar sorozata, és bizony ez határozza meg azt a magasságot, ameddig ez a szélfogó használható. Hogy lépcsőről van szó, bizonyíthatja azt is, hogy itt a földszinti részen egy féltéglányi kiszélesedését lehet érzékelni a falnak, pontosan ott, ahol a lépcsőnek el kell indulni ahhoz, hogy föl tudjon menni, és ez hát mindig minden építészeti korban azt jelentette, addig, ameddig nem vasbeton lépcsőket emeltek, hogy bizony ezekre a féltéglányi kiszélesítésekre ültették rá azokat a mészkő lépcsőfokokat, amik aztán így haladtak fölfelé a végtelenségig. Még egy olyan részletről szeretnék beszélni, amelyik fontos lehet. Itt látjátok, itt van a keleti szentély, itt van a nyugati szentély a püspöki palota alatt, és erről a szakaszról, a 9-es pillérsornak nevezett szakaszról szeretnék még néhány szót mondani, hiszen ez az, ami a nyugati arculatát, a nyugati szentély 3. Béla kori arculatát a legjobban leírja. Van egy fontos változás, amit észlelünk. Az eddigi korokban, mint lehetett azt látni, jószerivel monolitikus pillérek futottak föl. Ezek nagyméretű elemek voltak, tényleg nagyméretű elemek voltak. A 3. Béla kora az, ahol ezt a méretet erősen lecsökkentik, legalábbis a vizsgálható szinten. Ez maximum 60 centi, de van, ahol csak 40 centit a sárga kockák jelölik. Ennek az oka azért
nagyon különös, de talán az is, hogy itt lehet legjobban érzékelni azokat a megsüllyedéseket, amiről szót ejtettem. Itt van az a mérhetetlen nagy bezuhanás okozta a 30 centis süllyedés, amit azzal, hogy itt elkezdenek kiegészíteni, tehát megépíteni egy új rendszert, azt valahol nivellálni kell, és nagyon okosan csinálják, ezt az apszisnál is lehet látni. Képzeljétek el, hogy ezeket a viszonylag kis tömböket ék alakban faragják meg. Tehát helyszíni méretfelvétel, van egy ilyen süllyedés, ide beraknak egy ilyen kockát. Aztán megmérik a következőt, beraknak egy olyan kockát. És lekövetik végig ezeket a süllyedéseket, mindaddig, míg el nem érik azt a nivellálásnak azt a szintjét, ahonnan már lehet a függőleges szerkezeteket, függőleges kősorokkal megindítani. Zárójelbe teszem hozzá, ez nagyon sokat segít a járószint, tehát a padlószint rekonstrukciókban is, amik nyilvánvalóan minimum az első fúgasorhoz kellett, hogy igazodjanak. Szóval ez történik itt nyugaton, és olyan nagyméretű ez az alapozás, ami ebben a sarokban van itt, hogy óhatatlanul, természetszerűen fölmerül az a gondolat, hogy ez egy kiemelt jelentőségű sarok, valóban az. A forma világát követve és a szerkesztéseket követve nem nagyon tudunk mást elképzelni, mint hogy egy olyan szerkesztés, amiben azt látjuk, hogy a nyugati diadalívnek a kétoldali szára kellett, hogy leszökjön ezekre a főhajóba elég erősen beugró tagozatokra, vagy kőelemekre, míg magának az általános szerkesztéseknek megfelelő tagozatok, azok ettől keletre húzódtak. Meglehetősen jól kiszerkeszthetők, hiszen ezek hihetetlen pontosággal, legalábbis én úgy mértem föl, sőt a geodéziai főiskola segített ezekben a fölmérésekben, mértük be az összes elemet külön-külön, hogy rekonstruálni lehessen azt a rendszert, amit aztán utána megjelenítettem, ezek a kék színű ábrák, amik a 3 dimenzióban mutatják a bazilikának az ábrázolását. Tehát beszéltünk a főhajóról, a pillérek átalakításáról, beszéltünk arról, hogy van egy négyezeti tér, mellette két egységes részek, beszéltünk a kapukról, beszéltünk az előbbiekben erről a 9-es pillérsorról, itt lehet látni, és még néhány szót hadd szóljak arról, hogy nagyon jól érzékelhet, hogy ebben a korban már valóban működik egy kerengő, a bazilikától délre, ennek a kinagyított képét mutatom itt, és az ezt alkotó szerkezeti elemekről szerettem volna még egy diát bemutatni, ami meglehetős pontossággal mutatja azt, hogy mire alapozhatók ezek a rekonstrukciók. Egészen eltérő falazat részek és egészen eltérő minőségek találkoznak egymással itt, jelezve az, hogy egy nagyon gazdag hátsó fallal rendelkező kerengő struktúrát hoztak létre. Erre már utaltam, és ez erősen a 3. Béla kori keltezés mellett szól. Ez pedig az, hogy ennek a zárófalnak a tagozatai, azok itt láthatók, ez a lepusztult tagozat itt mögötte, ezek nagyon erős hasonlóságot mutatnak azzal a tagozattal, amit Esztergomban a Porta Speciosának a második periódusát képviseli, és ilyen módon így szintén a 12. század vége, tehát 3. Béla körüli időszakra tehető. Míg belül, amit mondtam, hogy ezek a hatalmas fehérmészkő pillérek, amik ma is láthatók a romkertben, annak a tagozási rendszere az arányokat tekintve gyakorlatilag teljesen megegyezik a pécsi népoltárnak a tagozási rendjével és arányrendszerével. Természetesen a pécsi népoltári ennél jóval kisebb, de azért tettem a kettőt egymás mellé, hogy lehessen érzékelni, hogy hát ezek nem véletlenszerű dolgok, hogy
ennyire összhang teremthető a különböző helyeken lévő, azonos korban megépült épületek tagozatai között. Nos, egy viszonylag gyors előadás mentén végére értem a második résznek is, és valóban köszönöm a kitartó figyelmüket.